Végre itt a fogyás jövője. Bemutatjuk a GLP Extreme-et. Néhány évente megjelenik egy termék, amely mindent megváltoztat. A GLP Extreme pontosan ez a termék. Mi teszi a GLP Extreme-et különlegessé? Tudományos kutatók fejlesztették ki. A GLP Extreme egy exkluzív, szabadalmaztatott egyedülálló formula, 5 termék egyben, amelyet úgy terveztek, hogy maximalizálja az eredményeidet. A GLP Extreme egy teljesen természetes por. Nincsenek mellékhatások, nincsenek injekciók. Csak keverd össze vízzel, keverd meg, idd meg, és már indulhatsz is. Már az első napon érezheted a különbséget. A GLP Extreme lehet a leghatékonyabb és legmegfizethetőbb fogyási megoldás, amire mindenki várt. Ha belefáradtál a divat diétákba, amelyek sohasem működnek, ha állandóan küzdesz az édességek, cukrok és szénhidrátok iránti sóvárgással, ha nem tudod kontrollálni az étvágyadat, vagy vagyonokat költesz olyan termékekre, amelyek nem hoznak eredményt, nem vagy egyedül. Évtizedek óta milliók küzdenek azzal, hogy lefogyjanak és megtartsák a súlyukat. Egészen mostanáig. Ezért hoztuk létre a GLP Extreme-et, hogy egy egészséges, természetes, hatékony és megfizethető fogyási megoldást kínáljunk, férfiak és nők számára egyaránt. A GLP Extreme tudományosan bizonyított összetevői segítenek kontrollálni az étvágyat, hosszabb ideig teltségérzetet biztosítani, csökkenteni az édességek, cukrok és szénhidrátok iránti vágyat, egyensúlyban tartani a vércukorszintet, természetesen fokozni az anyagcserét és az energiaszintet, nincs hozzáadott koffein, javítani az emésztést, fermentálható rostokat tartalmaz, csökkenteni a rossz koleszterin szintet, támogatni az immunrendszert, támogatni a vastagbél egészségét, csökkenteni a gyulladást, támogatni a bélrendszer egészségét, zsírt égetni és csökkenteni a testsúlyt. Még sohasem volt egyetlen ilyen termék, amely ilyen sokat nyújtana. A GLP Extreme-mel nem csak egy termékbe, hanem egy egészségesebb, erősebb és magabiztosabb önmagadba fektetsz be. Ha készen állsz, hogy végre elérd a fogyási céljaidat, próbáld ki a GLP Extreme-et még ma!